Már csak pár pillanat és kezdődik a heti TV reggeli ébresztő műsora, a Pirkadat. Ön a Pirkadatot, Magyarország legújabb reggeli műsorát látja. Élőben a stúdióból jelentkezik Brajer Péter. A Pirkadat mai vendége... Dr. Olá Lajos, a DK 6. és 7. kerületi országgyűlési képviselője. Szép jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok mindenkinek! Beindul a kampány. A kampány előtt a 7. kerületben van egy másik kampány. Ön ennek a két kerületnek, két szomszédos kerületnek az országgyűlési képviselője. Ha párhuzamot kéne vonni a két kerület között, mi a különbség a kettő között? Ez a 6. kerület korábban csinált már egyfajta szabályozást, és úgy tűnik ott valamiféle status quo kialakult. A 7. kerületben hát minden magától megy anélkül, hogy a kerület végiggondolta volna, hogy mi az a szabályozás, amelyik elfogadható a korrekt vendéglátósoknak is, normális életet tud biztosítani a lakosoknak. Ugye 2011-ben a Fidesz egy törvényhatározattal úgy döntött, törvényen úgy döntött, hogy elveszi a társasházaktól azt a jogot, hogy dönthessenek abban, hogyha ott náluk mondjuk egy könyvtár működött, abból lehet-e kocsma. Ez egy kerületi döntés volt? Ez egy országgyűlési döntés volt. Ettől a pillanattól kezdve elszabadult a pokol. A kerületről beszélt. Hát a kerületről beszélt, elszabadult a pokol, és irányíthatatlanná vált a kerület. Semmit nem tett az önkormányzat. Vagy a kerületek kezdtek irányíthatatlanná. Semmit nem tett az önkormányzat, a 7. kerületi önkormányzat annak érdekében, hogy megpróbálja ezt a dolgot valamilyen módon kordában tartani. Volt olyan önkormányzat, amelyik lépett, és volt olyan, amelyik nem lépett. Ön, mint a 7. kerület országgyűlési képviselője, hogy tudta volna ezt befolyásolni, vagy hogy próbálta befolyásolni? Nézze, számtalan javaslatot adtunk le azzal kapcsolatosan, hogy miket lehetne csinálni. A zajtért képtől kezdve sorolhatnánk még sokáig ezt a dolgot. Ön szerint mit lehet most csinálni? Most népszavazás várható 18-án, előtte ugye, ha minden igaz, a mai nap az Alkotmánybíróság valamilyen döntést fog hozni. Na azt javaslom, hogy várjuk meg, hogy milyen döntést az Alkotmánybíróság a népszavazással kapcsolatosan, mert valaki megtámadta a népszavazást. És hogy önnek megfele, holnap folytassuk ezt a témát együtt újból. Nagyon jó, akkor lépjünk, de azért mégis egy dolgot csak meg kell, hogy kérdezzek, mert én biztos akarok lenni a dolgomban, illetve én tartozom a nézőimnek annyival, hogy ezt nem önök támadták meg. Nem mi támadtuk meg ezt a dolgot. Nézze, alkotmánybírósági döntésen nagyon ritkán van az, hogy ilyen gyorsan átfut az, hogy egy alkotmánybírósági kezdeményezést ilyen gyorsan tárgyalnak. Önnek hogy jogi végzettsége van, mennyi időt szokott ez igénybe venni? Hát van úgy, hogy éveket. Ha valaki ezt végig gondolja, az általában sokkal hosszabb idő, és megnézi, az Alkotmánybíróságban kik ülnek, akkor nagyjából sejtheti, hogy melyik oldalról támadták ezt meg. Jó, akkor erre visszatérünk. Köszönöm szépen. Akkor most nézzük, hogy ön a DK-nak a tagja, az országos listán hányadik helyen van? 6. helyen vagyok az országos listán a DK-nál. Mi várható? Ki fognak-e békülni még azzal a képviselővel, azzal a politikussal, aki egyetemi tanár, és úgy érezte, hogy önök igent mondtak neki, és végül is úgy tűnik, hogy nemet mondtak neki. Segítsen, kire van szó? Jó. Akkor a MOMÁ-ról beszéltem. MOMÁ-val kapcsolatosan a DK tett egy ajánlatot a MOMÁ-val való együttműködésre. A MOMÁ ezt nem tudta elfogadni, nem tudunk ezzel továbbiabban mit kezdeni. Mi egyet mondunk nagyon határozottan. Akkor van nyerési esély a demokratikus oldalnak, hogyha egy körzetben egy demokratikus jelölt indult a Fidesz-szel szemben. A DK-ben példát mutat, 60 körzetben léptünk eddig vissza annak érdekében, hogy legyen kormányváltás és rendszerváltás. 60 körzetben visszaléptek kinek a javára? A demokratikus koalíció szolidaritás megállapodott az MSZP-vel annak érdekében, mint a két legnagyobb demokratikus ellenzéki párt egyfajta példát és utat mutasson. Mi ellenben azt szeretnénk, hogyha ehhez az együttműködés, az a koordinált jelöltállításhoz a többiek is csatlakoznának, beszéltek itt akár az LMP-ről, vagy akár az Együttről. Az LMP hallani sem akar önökről, vagy rosszul tudom? Hát azért, hogyha megnézi a különböző nyilatkozatokat, már nem azt mondják, hogy hallani sem akarunk, hanem azt mondják, hogy elindulnak mind a 106 körzetben, és márciusban kell arra visszatérni, hogy van-e valamiféle együttműködési hajlandóság. Egy dologra azért szeretném mindenkinek felhívni a figyelmét, hogy 2014-ben 11 körzetet bukott el a demokratikus oldal, mert az LMP-vel nem volt koordináció. Ez azt jelenti, hogy
bőven nem lett volna meg már a ciklus elején a kétharmada Fidesznek. Abban bízunk, hogy az LMP érzi ennek a felelősségét, és én magam számtalan LMP-t szavazóval... Az LMP-nek most van egy kiváló szakértője, egy tanácsadója, lehet, hogy megfelelő tanácsokat fogadni nekik. Én mindig azt hiszem, hogy a tanácsadó, nem a tanácsadó csinálja a politikát. A tanácsadó technikai javaslatokat tud adni. Az LMP politikai vezetésének kell mérlegelni, hogy mit akarnak Orbán Viktor hatalmát tovább éltetni, vagy pedig valóban le akarják váltani. Mi azt látjuk, hogy amikor az LMP szavazóival találkozunk, ők azt mondják, hogy Orbán Viktor leváltása az elsődleges céljuk. Abban bízunk, hogy az LMP politikusai is értik ezt az üzenetet. Na, mondjuk egy másik példát. Ha 2014 őszén ebben a kerületben az LMP hajlandó koordinálni velünk, akkor gyakorlatilag szinte alig lett volna fideszes önkormányzati képviselő most az önkormányzatban. Nagyon-nagyon meg lehetett volna verni itt a Fidesz. Összesen egy képviselője van az LMP-nek az önkormányzatban. Több lehetett volna, hogyha koordinálnak. Ez a kerület, ha megnézzük, 35%-a akarja a kerületnek, hogy ez a kormány tovább maradjon, 65%-a kormányváltást akar. Közel kétszer annyian mondják a kerület lakói között. Minden közvéleménykutatásra. Ha megnézi a 2014-es választás eredményt, az is azt mutatja. Sokkal több a kormányváltást akarók aránya, mint aki azt mondják, hogy maradjon ez a kormány. Akkor használjuk ki. Teljesítsük be azt, amit a választók akarnak, és zavarjuk el újból itt a Fideszt, vagy ezt megtettük 2014 áprilisában már. Nekem úgy tűnik, hogy a közvéleménykutatások szerint, lehet, hogy nem ugyanazokat a közvéleménykutatásokat olvassuk, hogy erősödnek. A kicsoda? A kormánypárt. Igen, lehet, hogy ez két hónap, amíg erősödtek, trendforduló van. Tehát az emberek látják azt, hogy meg lehet halni a kórházak folyosóin, vagy többen halnak meg fertőzésben, mint közúti balesetekben. Többet fizetnek az emberek a gyógyszerért, mint korábban. Ha a Fidesz gyengül, akkor ki erősödik, a Momentum vagy az LMP? Az látszik, hogy az ellenzék oldal általában erősödik. Tehát van egy általános erősödés, amit most mutatnak a kutatók, de mindig mondom, hogy az országos eredmények, vagy az országos adatok és a kerület adatok nagyon különbözőek. Amikor országosan a Fidesznek kétharmada lett, akkor a kerületben megvertük a Fideszt. Tehát, hogy nem lehet, ugyanaz... hogy a Fidesz erős inkább vidéken, és nem a fővárosban? A fővárosban azt gondolom, az ellenzék hagyományosan sokkal erősebb. Én most biztos vagyok abban, hogy a fővárosban most ezen a választáson több kerületet fognak az ellenzéki képviselők megnyerni, mint a Fidesz. Tehát a fővárosnak elege van abból, amit itt csinál Tarlós, ahogy lenézi a nőket, amit csinál a metróval, hogy megint 200 milliárdért épül a nagy stadion, és még sorolhatnánk tovább ezeket az ügyeket. De nem biztos, hogy hisz ő nagyon sok olyan döntést hoz, ami nem egyezik a kormány döntéssel. Itt van például a legjobb példa, az akadálymentesítés. A miniszterelnöki hivatalt vezető miniszter azt mondta, hogy ha a választók nekik adnak bizalmat, akkor ők ezt 100%-osan megoldják, és előtte meg azt mondta, hogy amennyiben Tarlós úr segítséget kér, ők boldogan a felét kifizetik. Tarlós úr, mihelyt érezte a társadalmi nyomást, hogy a civil szervezetek, gondoljon bele a szituációba, bármiféle metró baleset esetén nem tudtak volna elmenekülni a babakocsis anyukák, mert hogy nincs akadálymentesítve. Hát a Tarlós erre jött rá, mikor a civilek és az ellenzéki pártok elkezdtek reklamálni, hát nem lehet ilyet csinálni. Mégis azt mondja, hogy ennek a népszavazásnak semmi értelme nincsen a metró esetében. A népszavazásnak az az értelme, hogy rákényszerítette a kormányt és Tarlóst, hogy végig gondolja, hogy mi a probléma, és meghátrálásra kényszeríti őket. Hogy ne lenne? Hát nem maguktól csinálják azt, hogy lépegetnek visszafelé, hanem az ellenzéki pártok és a társadalom közös nyomására. Bajban vannak a kórházak, bajban vannak az iskolák. De a kórházak azért nem tegnaptól vannak bajban, nem az elmúlt minden számítás azt mutatja, GDP arányában soha ennyit nem, ilyen keveset nem költöttek oktatásra és egészségügyre. Soha ennyi ember nem volt háziorvosi ellátás nélkül. Kevesebbet kapnak az emberek gyógyszertámogatást, mint amennyit a Gyurcsány kormány ideje alatt kaptak. Tudja, hogy ott 12 ezer ember vár szürkehályog műtétre? Hogy csípőműtétre több mint 600 napot kell várni? Közben értem én, hogy épülnek a stadionok, tehát a helyi Fidesz miért nem szólal meg, hogy kérem szépen a Péterfi kórházra adjanak már 15 milliárd az épületekre és 6 milliárd eszközökre. Ennyi kell ugyanis, hogy normálisan működjön. Nem mernek megszólalni, csendben bólogatnak a kormányzatnak. Nem ilyen képviselőkre van itt szükség, akik egyébként csendben nézik azt, hogy az úszóvébére elköltenek több mint 100 milliárd forintot, itt pedig ez a helyzet. Miért nem szólalnak meg abban azzal kapcsolatosan, hogy egy általános iskolás gyerek, amelyik nem egy házi iskolába jár.
Az miért másodrangú? Mi a baj az egyháziskolákkal? Az a bajom, hogy megkülönböztet állampolgárokat a mostani rendszer. Egy olyan egyháziskolába járó gyerek után 3,4-szer annyi dologi kiadást kap az egyháziskola, mint a sima iskola. Mennyire? Akkor nem lehet, hogy a sima iskolának kéne ugyanannyit kapni, de nem kéne, hogy zavarja, hogy az egyházi kap? Ez egy tételmondat volt. Egyetértünk. Mi azt mondjuk, hogy minden gyerek ugyanannyit ér. A Fidesz nem ezt mondja, azt mondja, az egyházi iskolába járó gyerek 3,4-szer annyit ér. Hát hogy lehet ilyet csinálni? Szerintem ezt nem mondja, itt hát valami... Hát ne haragudjon, valami... hát ezt mutatja, 3,4-szer annyi pénzt kapnak az egyházi iskolák az odajáró gyerekek után. Akkor ez mit mutat? Ha akarják, meg lehet változtatni. Sőt, hát kezdeményeztük ezt, hogy változtassák meg, de semmi nem történt. Hol voltak önök az elmúlt 4 évben a parlamentben? Tulajdonképpen a politizálás alapja a parlament. Ott lehet megszavazni, vagy nem megszavazni. Ez a sok indítvány, meg amiről itt beszél, ott lehet eredményeket elérni. Hol értek el eredményeket, ha nem voltak ott? Ön azt mondja, hogy csak a parlamentben lehet politizálni? Mert ez nem így van. Nem, én azt mondom, hogy egy országgyűlési... házává züllesztette le a Fidesz. Én azt mondom, hogy ha ön az országgyűlési választásokon indul, és a polgárok voksot adnak önnek, hogy képviselje őket a parlamentbe. Tökéletes. Több mint 330 képviselő indítványom volt, törvényjavaslatom. Az előző fideszes képviselőnek 14. Csak azért, hogy lássuk az arányokat. És az 332... Kezdve attól, hogy milyen... Beadványt megtárgyalták? Ott volt, amikor megtárgyalták? Lesöpri a Fidesz. Hát nem tárgyalnak meg semmit. Hát most volt egy parlamenti vitanap kezdeményezése. Elment a Fidesz, el sem ment, egy embert küldötte, a Fidesz kiüresítette a parlamentet. Nem válaszolnak érdemben semmire. Ezért nem mennek be? Ne haragudj, amikor a parlamentet gyakorlatilag egy színpaddá alakított át a Fidesz, akkor nem lehet együttműködni. Nincs alkó Orbánnal. Meg kell mutatni, hogy nem vagyunk az ő díszletei. Ki kell, hogy mondjuk, hogy nincs alkó vele. Az Orbán mit csinál? Tönkreteszi a kórházakat, tönkreteszi az iskolákat, és közben meg 300 000 forintot ad ukrán nyugdíjasoknak. Több tízezer emberre. Világ szinte majdnem szótlanul hallgattam végig, és nem szóltam bele, ami nem jellemző rám. Hagytam, hogy monológot mondjon. De kérdezem, miért gondolja azt, hogy a miniszterelnök kevésbé magyar érzésű, mint ön, kevésbé fontos neki a haza? Biztos nem direktből nem ad pénzt a kórházaknak, biztos nem direkt nincs elég pénz egyebekre, tehát... Nem a magyar érzéssel van gond, azzal van gond, hogy kinek mi a preferenciája. Valaki felcsúti stadiont épít, és több mint 200 milliárd forintnyi tahópénzt adtak oda a focistáknak. 200 milliárd, emlékszik? Azt mondtam, hogy ennek a kórháznak itt a Péterfinek 21 milliárd kellene. Több mint 10 Péterfi kórházat lehetett volna felújítani a TAO pénzből. Ez egy döntéskérdése. Ez nagyon populáris dolog, amit ön most művel. Annak az embernek nem populáris, aki a kórház folyosóján halt meg. Annak nem populáris az a kérdés. Ez rólunk szól. De az oktatás is rólunk szól. A gyermekeink jövőjéről szól. Generációkra teszik tönkre az oktatás. Nem működik ez a történet így. És akkor, amikor önök hatalmon voltak, akkor még nem a DK színeiben volt parlamenti képviselő. Akkor sokkal jobbak voltak a PISA eredmények? Hát hogyne. Hát brutálisan esik a PISA eredmény. Minden nemzetközi felmérés azt mutatja, hogy a PISA eredményekben, az olvasásértésben, matematikai tudásban esik vissza minden. Adjunk még magának 3 percet. Mondjuk azt, hogy hipotetikusan a kormány ruda kezükbe került. Mi lesz az első 10 intézkedése, és mi szeretne lenni? Nem érdekes, hogy ki mi szeretne lenni. Az ország olyan komoly bajban van, azt gondolom, hogy... Mi lenne az első 10 lépés, amit ha maga lenne a miniszterelnök, megelőzve a listavezetőjüket, első 10 lépés, amit... A DK listavezető Gyurcsány Ferenc lesz, nem kívánom megelőzni őt. És egyébként mi azt mondjuk, hogyha már miniszterelnökről beszél, az ellenzéki pártok közül az adja a miniszterelnök előtt, amelyik a listán legtöbb eredményt ér el. Ebből kifőleg valószínű, hogy várhatók egy koalíciós egyeztető tárgyalások. Lehet, és utána, még karácsony lesz az ön miniszterelnök. Utána elkezdő. Azt gondolom, hogy demokrácia az a korrekt, hogy versengő listák vannak, amelyik a többet eléri, az majd adja a miniszterelnök jelöltet. Nincs ezzel baj, én azt gondolom. Fognak koalíciót tudni vezetni a Jobbikkal, az LMP-vel, a szocialistákkal? Mi abban bízunk, hogy a demokratikus ellenzéki pártok elegen lesznek a parlamentben ahhoz, hogy önmaguk meg tudják alakítani ezt a kormányt. Tehát a KDNP és a Fidesz nélkül
a MOMA nélkül, az LMP nélkül és a Jobbik nélkül? Vagy a az LMP-t én demokratikus ellenzéki pártnak tartom. A Jobbikat hova sorolja? A Jobbikat nem tartom demokratikus ellenzéki pártnak. Mégis pártnak. Együttműködnek velük az előrehozott hódmevőző vásárhelyi választás. Mi nem működünk együtt a Jobbikkal. A Jobbik úgy döntött, hogy nem indít jelöltet, annak a független képviselőnek az érdekében, a elinduló Fidesz-tel szemben. Semmiféle megállapodást nem kötetett hódmezővásárhelyen a Jobbikkal. És nem is fognak? Mi nem kötöttünk megállapodást a Jobbikkal, és nem fogunk megállapodást kötni a Jobbikkal. Kedves nézőim, dr. Orá Lajost, a 6. és 7. kerület országgyűlési képviselőt látták, hallották, és mint beszélgetésünkből kiderült, a képviselő úr hamarosan visszatér hozzánk. Megvárjuk, hogy a bíróság, az alkotmánybíróság mit is dönt a népszavazással kapcsolatban. Köszönöm, hogy rendelkezésünkre állt. Én köszönöm a lehetőséget. Itt folytatjuk. Most előzetesek, és már is megyünk tovább.